Tisztító tűz. Ebben a megfogalmazásban a Bibliában egyáltalán nem szerepel a megtisztulás és a Szentlélek általi tűz, amely megtisztít bárkit a bűnöktől. De viszont mindez szemmel láthatóan azért történik, hogy valahogy meg tudjuk látni, hogy mit mulasztottunk, és mi az, ami bennünket személy szerint üdvösségre vihet. A világnak a tudata nélkül. A világ általi tudásnak, mindenféle tudásnak és vallásnak hiedelme nélkül. Mert a tisztítást az a tűz végzi el, amely Szentlélek által való, és amelyet a mi Úrunk Jézus Krisztus hozott el számunkra. És ezzel kapcsolatban pedig ott van egy másik kijelentés, amelyet a keresztények nagyon félreértelmeztek, illetve hogy félre vezette őket a világ ura, a sátán, amiből azt hiszik, azt gondolják, hogy jön az elragadtatás, és akkor ők repülnek az égbe. De ez a szó ebben a jelentésében sem szerepel egyáltalán a Bibliában, hanem az ige mást mond. Akkor ketten lesznek a mezőn. Az egyik felvétetik, a másik otthagyatik. És sorolhatja bárki ezt az igerészt, de viszont a többi jelentésében, ami ezután következik, pedig figyelmeztetést kapunk arról, hogy vigyázzunk, mert soha nem tudjuk, hogy mikor jön el a mi Úrunk. Mert ő úgy jön el, mint a tolvaj. Úgy jön el, hogy amikor nem várjuk, amikor az ember nem is számít rá. És ezt a dolgot, habár eléggé a földi ember számára ez a dolog, amit a vallások elragadtatásnak hívnak,
az Úr Jézus, az Úr Jézusnak visszajövetele. Elég morbid és durva lehet, de ezt még mindig szépen írja le, szépen fogalmazza meg a mi Urunk az igében. Na tehát, akkor visszatérve a tisztító tűzre. Hogyha ez nálad személy szerint bekövetkezik, a tisztító tűz, az aratásnak az ideje, és mindaz, amit cselekedtél, hogy teljesen nyilvánvalóan legyen minden, amiben vagy, és amit eddig tettél. Akkor vajon te készen állsz-e arra, hogy egyszerűen feladd az élő Istennek a te lelkedet. Illetve készen állsz-e az életre, amire ő elhívott téged. Készen áll le a te lelked bűntelenül, hogy az Atya Istenhez költözzön, tisztán és fehéren, hófehéren, hogy fehér ruhát kapjál. Készen állsz-e erre? Mert itt nem az a kérdés, hogy mikor lesz az elragadtatása, ahogy a vallások mondják. És hogy az elragadtatással kiment minket az Isten ebből a világból. Vagy kivesz bennünket ebből a világból. Jó lenne, ha felébrednél, ember, mert Isten senkit nem vesz ki a világból, és a nyomorúságot, a háborúságot, és mindent meg kell élned. Még itt a földön. Hogyha az Atya Isten azt megengedi számodra. Mert nem tudsz elbújni az ő haragja elől. És számtalanszor most is figyelmeztet mindenkit. Természeti katasztrófákkal, hogy legyen nyilvánvaló az ember számára, hogy mi az, amivel most van, és hogy merre kéne tartania, merre kéne mennie az üdvösség felé vezető úton. Mert ez a világ megtagadta az élő Istent. Inkább duplán nemet mondott neki, hogy majd az ő saját bajait, majd ő segítség nélkül saját maga meg fogja oldani. És hogy megmenti saját magát.
senki nem ment meg, ember. Mert ez a léted, amiben most vagy. Ez egy olyan állapot, amiből már nincs menekvés. A halálnak az a fajta állapota, ez a lét, amit te nem tudsz. Amely egy választási út. Vagy Istenhez, vagy az ördöghöz tartozol. És a tisztító tűzzel pedig teljesen nyilvánvalóvá válik mindenki számára, hogy merre tart. És hogyha nem vagyunk felkészültek az Úr Jézus második eljövetelére, akkor sajnos váratlanul fog érni minket az a csapás, amely mindörökre elveszít bennünket, és a kárhozatra visz. Ne higgye senki, hogy a vallásokból megigazulhat, vagy a törvény által, mert a törvény az embernek adatott, hogy korlátozza az ő gyilkos szándékát és minden bűnét valamelyest. Hanem csak a mi Urunk Jézus Krisztus szent lelke, és az élő Isten által igazulhat meg bárki is. Hogy nyilvánvaló legyen neki és mindenkinek az, amit cselekedett, és ahova tart. Vallásokon kívül, és mindenféle tudásokon kívül. Mert az ego az tulajdonképpen nem az emberi felfúvalkodottság, hanem maga a sátánnak az eszméje, amely beleköltözött az emberbe. És aki ezt ki akarja űzni a másik emberből, mert ő magát tisztának látja, az először magát tisztítsa meg, és keresztelkedjen meg. A mi Urunk Jézus Krisztus nevére, hogy készen álljon a ma napon itt hagyni ezt a földi létet, és tiszta, hófehér lélekkel az örökké valóságba távozni. Oda, ahol az élő Isten, a mindenható Atyánk van, és ahová hív bennünket is, a mi Urunk Jézus Krisztus. Isten áldjon meg mindenkit, sziasztok!